Közel másfél évtizede, 2009. január 1-től kötelező energetikai tanúsítványt készíttetni az új építésű ingatlanok esetében. A használtaknál azok értékesítésekor vagy bérbeadásakor 2012-től kötelező ez a dokumentum. Az elmúlt években több változás is történt, például bevezették a tanúsítványok hitelesítési rendszerét, ezzel minden dokumentum úgynevezett HET számot kapott, de a besorolások is szigorodtak. November 1-től újabb módosítás lép életbe. Talán a legfontosabb az átlagfelhasználó számára, hogy korábban 10 évig volt érvényes az energetikai tanúsítvány, innentől kezdve 5 évig lesz érvényes, illetve november 1-jét követően lesz egy 60 napos türelmi időszak, de azt követően hiába még érvényes lenne az energetikai tanúsítvány, akkor is újat kell készíteni, ugyanis változnak a számítási módok. Elvileg a jogalkotó ígérete szerint egy átláthatóbb, közérthetőbb energetikai tanúsítványt fogunk készhez kapni. Ugye nyilván még személyesen kezembe nem fogtam ilyet. Más kategóriákkal bővül ki. Fontos, hogy a széndioxid kibocsátást is fel kell tüntetni. Ahogy én olvastam, lényegesen nagyobb fénykép melléklettel bővebb lesz az energetikai tanúsítvány. De hangsúlyozom, ez egy átlag eladó vagy vevő számára különösebb változást nem fog hozni. A tartalmi és formai változások mellett a tanúsítvány az ingatlannal kapcsolatos egyedi korszerűsítési javaslatokat is tartalmaz majd. A rendeletmódosítás az adásvételi és a bérbeadási szerződéseket is érintheti. Szerintem tisztázni kell legelőször azt, hogy továbbra is szükség lesz az energetikai tanúsítványra, továbbra is el kell készíteni. Némi könnyebbség egyébként van, de ez megint, én úgy gondolom, hogy az átlagfelhasználó ezt észre sem veszi. Korábban kötelező érvényű volt az, hogy az energetikai tanúsítványnak a számát szerepeltetni kellett az adásvételi szerződésben. Most már csak annyit ír a jogszabály, hogy meg kell, hogy legyen az energetikai tanúsítvány az adásvételi szerződésig, de ez nem azt jelenti, hogy azért, mert a számát nem írjuk bele, hogy nem kell. Illetve az ingatlan birtokbaadásáig ezt át kell adni. Ami nem változik, hogy az ingatlanok értékesítésére vagy a bérbeadásra vonatkozó hirdetésekben továbbra is fel kell tüntetni azok energetikai besorolását. Új szolgáltatást vezet be az Építésügyi Dokumentációs és Információs Központ. A www.eépítés.hu oldalon az energetikai tanúsítással kapcsolatos információk mellett műszaki segédleteket is elérhetővé tesznek.